Na, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Gyerekek, sajnos ez a baj, hogy... Sziasztok, jó lett látni. Köszi, Kánya! Hellóztok, sziasztok, üdvözlök mindenkit, Vargi Ren vagyok. Vissza tudtam térni a előző Facebookomra. Majdnem 300 követőm van itten. 260 követőm van itten, ha jól számoltam. De gyerekek, lehet, hogy nem is tudok sokáig live-ozni, mert ez a telefon is rendetlenkedik. Tehát lehet, hogy ma hónap nem tudok live-ozni. Igen, igen. Szép zene, igen. Sziasztok mindenkinek! Sziasztok, Jóka! Hello, Starbibő Petya! Úgyhogy gyerekek... Igen, Dorottya! Mária Krisztina! Próbálom fölhúzni, de nem tudom. Na, ha... Igen, már jobb így. Na. Igen. Oké, Petya. Igen. Oké. Hívlak. Oké, Andris, hívlak. Hogy lehet, hogy nem sokáig tudok live-ozni. Mivel, hogy szar ez a telefon, végre bebírtam jelentkezni, de a kódot majd kiírom. Tehát kiírom a kódomat, és akkor vissza fogok tudni egy másik telefonról jelentkezni. De hogy ez meddig fog tartani, azt nem tudom. Nem tudom, meddig fog tartani. Úrja, nem hazudik, már pedig felhúztam. Igen, nem. Sziasztok. Összém. Oké. Poznanita, szia! Szia, Kónya Attilani pedig lehet hallani. Igen, ha hogy ne hallani, csak egy, na!
Ma nem főztem, tegnap rúfőztem meg pörköltett tésztát, amit nem láttatok látni. Amíg én főztem, mert ugye nem volt telefonom, nem is volt mirő. Nem volt mirő live-oznom, mert persze nem láttátok, hogy főztem. De... Oké, Tekla. Igen, én sminkeltem ki magamat. Sziasztok! Köszönöm, jó vagyok, a net pedig mindig ilyen. Igen, Margit, én csináltam, hát jó estére, kicsikét erős, de ez van. Nem tudom, Petya, mert nagyon szar a telefon, nem tudok ígérni semmit. És most nincs TikTokom. Szia, Ildikó, Rebeka, köszi, Balogó, Tamásné. Sajnos, Petya, nem jó úgy a telefon, még csoda, hogy tudok rajta live-ozni. Ez egy másik telefon, mert előző, ami volt, nem akarta a Wi-Fi-hez csatlakozni. Oké, Eszter Kovács, jó. Úgyhogy ma live-ozok egy hét után először. Úgy nézzük a hivatalos oldalon. Igen, örül mindenki, igen. Hát igen. Igen, Petya, általában így van. Oké. Nézem. Gyerekek, ne aggódjatok, tiltani fogom.